Melyik? A 7-essel ki van? Az ki a? Lajon bevágott. Mit csinálta? Bevágott Tóri Bielé, nem láttam, leütötte a pályáról. Igen? Gyere, Lajáról, még sokan. Hallod, itt nagyon sokan esnek ki, nézd meg, mindenki neki megy. Ide Lajáról. Nézd meg a Laja, hogy becsúsztatja, figyelj! Agresszív a Laja, nagyon. Nem látom? Ő a reg. Ojjjjjjjjjjjj! Azok nem megy el, De jó. de tegye föl a kezédet, fogjátok. Dexter a hatos, nem? Hagyj így a szám. 9. Szabi a 6. Szabi, hogy a